Tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat, a mikrofonnál Király Tamás, ez pedig a Valami Amerika mai adása. A mai vendégünket pedig az Egyesült Államokból, Arizona államból kapcsoljuk. Dr. Vajó Zoltán, magyar főorvos, szakorvos van a vonal túlsó végén. Szervusz, köszönjük, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Szervusz, jó estét kívánok! Én is köszönöm szépen, és én is szeretettel üdvözlöm a nézőket, hallgatókat. A Valami Amerika című műsorban az Amerikai Egyesült Államok bel- és külpolitikájáról beszélgetünk. Szerdánként 17 óra 15 perckor hallhatják itt az Ultrahang csatornáján, és az a célunk, hogy a különböző szakértők, történészek mellett olyan embereket is megszólaltassunk, akik az Amerikai Egyesült Államokban élnek. Most is így teszünk Vajó Zoltán esetében, vágjunk is bele a mai témánkba. Még mindig hangos az amerikai média a Trump elleni vádemelésről, és mindenki azt találgatja, hogy ebből jól jön ki, vagy pedig vesztesen jön ki az Egyesült Államok korábbi elnöke. Ti hogy látjátok a helyzetet Amerikából? Igen, nagyon érdekes a dolog, mert én azt látom, amit Trumppal kapcsolatban gyakorlatilag eddig is mindig láttunk, hogy tulajdonképpen most ezzel az ügyel is maximálisan polarizálta, vagy hát nem személy szerint, ő inkább az ő személye, polarizálta Amerikát. Megint két táborra szakadt tulajdonképpen a népesség, ha úgy mondhatjuk. Az egyik fele az üdvözölte a dolgot, és az azt mondja, hogy mennyire jó ez, mert most bebizonyítottuk, hogy bár pedig a mi jogrendszerünk az a legigazságosabb a földkerekségen, mert még egy politikus sem, meg még egy milliárdos sem kerülheti el a felelősségre vonást, hogyha valamilyen törvénybe ütköző dolgot követ el. Tehát az egyik része az így látja, és nagyon pozitívan üdvözli a dolgot, a másik része pedig pontosan az ellenkezője, és úgy gondolja, hogy ez egy abszolút politikai indítatású dolog volt, gyakorlatilag hát ugye elindult a választási küzdelem, harc, azt is mondhatjuk, hogy már majdhogy nem teljes fordulatszámon pörög, és akkor ugye ennek a közepén előveszünk egy régebbi ügyet, és hát ugye az egyik résztvevőt megpróbáljuk ellehetetleníteni. Tehát ugye a másik tábor pedig tulajdonképpen az 50-es évek hangulatát idézi fel, hát ugye politikai, koncepciós perek, stb. És úgy tűnik, hogy elég merev ez a két tábor, tehát hogy nem nagyon látni olyat, aki hajlandó lenne a véleménye megváltoztatására. Ezzel kijelenthetjük azt, hogy nincs átjárás a két tábor között. Még a 2020-as amerikai elnökválasztások idején olvastam egy cikket arról, hogy egyre inkább tényleg két táborra szakadt Amerika, és nincsenek bizonytalanok, hanem véleménybuborékok vannak, ami között gyakorlatilag nincsen átjárás, és hogy ezt pont a Trump, illetve a demokrata média, tehát a republikánus és a demokrata médiának a nagyon éles szembeállítása miatt, illetve a közösségi médiának az algoritmusa miatt alakult ki, sokan így vélekednek. Én ezzel a véleménnyel maximálisan egyetértek, és személy szerint konkrétan ezt tapasztalom. Tehát én azt látom, hogy bármi is lesz a kimenetele ennek az ügynek, hogy Trumpot végül elítélik, megbüntetik, stb. Nem fog változtatni egyik tábor sem a véleményén. Ugye az egyik fele az, hogy megint csak azt fogja mondani, hogy milyen jó a mi jogrendszerünk, mert nem tudja elkerülni még egy milliárdos sem, hogy felelősségre vonják. Ugye eddig nagyon sok átlag amerikai úgy érezte, hogyha elég pénzed van, akkor ki tudsz bújni a törvény elől, elég, ha jó ügyvédeid vannak, aztán majd kirángatnak, most akkor ez egy kitűnő példa, hogy ez talán még sincs így, és a másik fél pedig egyszerűen azt mondja, hogy hát itt ez napnál világosabb, hogy ez egy politikai indítatású dolog, és úgy gondoltuk, hogy ennek a 50-es években már vége volt, amikor itt, nem tudom, ugye kommunizmus vágyával ki lehetett embereket végezni, és hogy most akkor ez mi, talán ez jön vissza. Én nem látom semmilyen szinten azt, hogy bármi is lesz a kimenetele, tehát Trump szempontjából pozitív vagy negatív, hogy egyik tábor nőne vagy zsugorodna ezáltal. A táborok itt úgy állnak össze, hogy konzervatívok kontra progresszívek, republikánusok kontra demokraták, vagy ennél bonyolultabb a kép? Én úgy látom, hogy talán valamivel ennél árnyaltabb, és a 2020-as, vagy még inkább én a 2016-os helyzethez, ugye amikor a Hillary Clinton-Trump ellentét volt, ahhoz képest, minthogyha azért enyhült volna a táboroknak, hogy mondjam, talán a radikalizálódása. Én emlékszem, hogy amikor ugye a Trump-Clinton párharc folyt, akkor egyszerűen
ha valaki egyik vagy másik táborba tartozott, az gyakorlatilag nem tudott egy helyiségben tartózkodni. Annyira ütköztek a vélemények, ez annyira markánsan az emberek mindennapi életében szerepelt. Most ez talán nincs így, tehát most azért ez annyira nem a mindennapi beszélgetések része, vagy nem annyira nagy az ellentét a két tábor között. A határvonalokat nehéz meghúzni, persze biztos, hogy van egy ilyen benne is, amit mondtál, hogy demokrata, vagy republikánus, konzervatív, vagy sem. De én úgy gondolom, hogy mind a két tábor egy picit most veszített ebből a térfél játékból, ugye ebből a homokba húzott vonalból, mert nagyon sok demokrata érzületű szavazó is belátja, hogy Biden talán mégsem volt egy olyan jó választás, tehát ugye, mégsem a lehető legalkalmasabb ember arra, hogy az országot vezesse legalábbis papíron, illetve fordítva is. Vannak, akik régebben nagyon komolyan kiálltak Trump mellett, most azért már inkább azt mondják, hogy hát már lehet, hogy jobb lenne inkább, ha eltűnne a politikai életből, és átadná valaki másnak a helyét. Tehát ebből a szempontból viszont, ahogy mondtuk, talán enyhült ez a vonal. Ugye pont ez a legnagyobb kérdés talán, hogy melyik van többségben. Aki azt mondja, hogy a Bidennél még a Trump is jobb, illetve hogy a különböző ilyen progresszív ideológiai dolgok azok akár még egy mérsékeltebb demokratának sem tetszenek, vagy a republikánusok mondják azt, hogy annyi balhé van Trump körül, hogy ezzel már többet árt, mint használ. Ugye abban az államban, ahol te érsz, ott azért elmondhatjuk, hogy az inkább egy republikánus államnak számított. Például, hogy látod, milyen a közvélekedés? Hát ugye ez az egymillió dolláros kérdés. Tehát én úgy látom, hogy mindkettőre van bőven példa. Tehát én megmondom őszintén, nem nagyon tudnék most olyan demokrata szavazóról, aki azt mondaná, hogy Biden volt a legalkalmasabb jelölt. Uram, bocsánat, pedig ha ne talán tényleg újraindulna, ugye, mivel itt most már itt több, egyre gyakrabban van erről szó, hát konkrétan ki is jelentette. Tehát ezt, én úgy érzem, hogy ezt egyre kevesebben akarják. És még demokrata oldalon is? Igen, természetesen. Igen, demokrata oldalon is. És akkor majd érdekes, ha esetleg úgy gondolod, hogy a hallgatókat érdekli, érdemes lenne talán az alelnök választásáról is beszélni. Ugye a Kamala Harris úgy tűnik, hogy egyre nagyobb probléma a Biden táborban, vagy a demokrata táborban. Hát, talán még Bidennél is népszerűtlenebb, nem? De ő az, aki gyakorlatilag azt lehetne elmondani róla, hogy annak idején egy zseniális választásnak tűnt, ugye egy huszárvágásnak, mert egyrészt nő, másrészt pedig még színesbőrű is, tehát ugye a lehető legjobb jelölt. Most viszont úgy néz ki, hogy akár ő okozhatja a vesztét is, hogyha még sokáig kitart mellette, vagy bármilyen szinten egyre több galibát okoz. Ő miért vesztette el a népszerűségét? Hát gyakorlatilag bebizonyította, hogy teljesen alkalmatlan a feladatra, ugye ami problémát rábízott Biden, vagy valóságban, vagy csak papíron, azokkal gyakorlatilag nem tudott megbirkózni semmilyen szinten, és hát ugye gyakorlatilag a botrányos, vagy inkább úgy mondanám, hogy kritikán aluli sajtó szereplése is, ahol ha gyakorlatilag egy váratlan kérdéssel egy riporternek sikerül közelébe férkőznie, akkor nem tud rá semmilyen módon értelmes választ adni, inkább elkezd vigyorogni, vagy nevetni, és akkor ezzel el van intézve a kérdés. Hát azért ezzel ugye mai időkben Egyesült Államok alelnökének lenni, ez már nem, tehát ez már akkor se nevezhető elfogadhatónak, hogyha tényleg egy ilyen, már a elmúlt években ilyen polgárháború közeli helyzetről volt szó. De szerinted miért alakult úgy, hogy van egy Biden, akinek láthatóan tényleg időnként vannak problémái azzal, hogy felismerje, hol tartózkodik, és van azért egy generációval fiatalabb, vagy két generációval fiatalabb Kamala Harris, akik
akitől sokan sokat vártak, ráadásul úgy tűnt, hogy kellően tapasztalt politikus, mégiscsak azért megjárt egyfajta utat, és hogy neki sem megy, hogy ez egy tudatos lépés a demokraták részéről, hogy tehetségtelen embereket állítsanak az élvonalba, vagy tényleg nincsen tehetséges? Hát ugye zseniális meglátás. Nagyon sokan pontosan így látják, hogy ugye a két alkalmatlan emberrel, akik papíron vezetik az országot, így ugye megnyílik a lehetőség azok számára, akik ugye rángatják őket, mint egy marionett bábút. Hát ugye ez most tulajdonképpen egy óriási probléma, én úgy érzem, az amerikai közvéleményben, hogy már a demokrácia kérdőjelezhető meg, ugye pontosan emiatt a két ember miatt, mert hát ugye a demokráciának az a lényege, hogy a többség válassza meg a vezetőit, és hát ha most úgy elfogadjuk, és hogy papíron ez megtörtént, hát a gyakorlatban teljesen nyilvánvaló, hogy nem ez a két ember irányítja az országot, tehát ha szavazók őrájuk szavaztak, akkor gyakorlatilag becsapták őket. Hát ugye ez nehéz lenne ezzel vitatkozni, hogy nem ez a két ember vezeti Amerikát, viszont akkor nem tudjuk, hogy ki. És egyébként ki? Hát igen, ugye ez már nem is az 1 millió, ez már a 10 millió dolláros kérdés. Hát nyilván akik a kampányukat finanszírozták, nyilván akik a médiát kézben tartják. Hát, de akik ott éltek, ti ezt hogyan tapasztaljátok, vagy hogyan élitek meg, hogy van egy elnökötök, meg egy alelnökötök, akik elvileg néha kiállnak, mondanak szép beszédet, de hogy tehát nyilván itt azért az államoknak is van saját hatáskörük, én ezt nagyon jól tudom, de hogy például amikor az a kérdés, hogy ki dönt a külpolitikáról, ki dönt arról, hogy támogassák Ukrajnát, vagy ne, ki dönt arról, hogy építsenek déli határkerítést, vagy nem, akkor ilyenkor kire vagytok mérgesek, ha nem úgy alakulnak a dolgok politikailag, mint ami mondjuk a ti ízléseteknek megfelelő lenne? Én azt látom, hogy az amerikai átlagember, vagy amerikai kisember, ha így mondjuk, egyre inkább rezignáltabb. Ő úgy érzi, hogy tudja, hogy becsapták, és ugyanakkor bele is nyugszik. Azt mondja, ez a világ rendje, orrunknál fogva vezetnek, elviszik a nagy levonásokat a fizetésemből adóra, senki nem tudja, hogy mire költik valójában. Ha valamire költik, akkor az biztos, hogy nem arra, hogy nekem jobb legyen. De úgy érzem, hogy egyre jobban eluralkodik egy ilyen lemondás ezzel kapcsolatban. Jó, hát a nagy kutya az ugye nagy kutya, a kis kutya meg teszi a dolgát. Tehát a rövid válasz az erre nyilván az, hogy a pénz mindig beszél, tehát ahol komolyabb anyagi érdek van, ott meg fognak mozdulni ebből a szempontból potens ugye entitások, és átveszik az irányítást. Tehát ugye ezt látjuk gyakorlatilag az összes kérdésben, amit te is felvetettél a háborúkkal kapcsolatban, támogatásokkal kapcsolatban, kinek jó, hát nyilván nem az amerikai kisembernek ezt talán kimerjük jelenteni. Anyagilag ezt lehet érezni egyébként gazdaságilag, mert hogy amíg az ember a saját bőrén nem érzi, addig ezekkel az ideológiai kérdésekkel meglepődhet meg minden, de hát azért mégsem úgy érinti, ha csak nem cukrász vagy lelkész, mint az, amikor ha már tényleg az infláció vagy a fizetése csökken. Ezek mennyire érezhetők most? Hát persze, teljesen világos. Hát ugye, ha nem érinti a mindennapjaimat, akkor fogok vele foglalkozni, amikor jut rá időm. Hát most ugye a kisembernek nem jut rá ideje, mert dolgozik. De most már ez teljesen egyértelmű. Tehát ugye most már kezdenek visszatérni a két számjegyű hitelkamatok, akkor azért nagyon megérzi az átlag ember is, ugye, hogyha autót szerette venni, ha lakást szerette venni, stb. Most már olyan kamatokkal néz szembe, amit egyszerűen már a hitelfelvétel előtt tudja, hogy nem fog tudni fizetni, ezért aztán itt most már mind gyakorlatilag esik vissza az ingatlan piac sok helyen, a gazdaság is ez emiatt. Tehát abszolút érezhető a mindennapokban. Nem tudom, hogy mennyire köti össze mindenki, és csak fogja arra, hogy hát ez most ilyen rossz időkának. Rosszabb az élet most, mint a Trump adminisztráció idején? Hát ugye a Trump adminisztráció idején azt lehetett mondani, hogy szárnyalt a tőzsdepiac. Ez teljesen egyetlen volt. Na most
Egyesült Államokban ez picit, hogy a tőzsdepiac az jobban érinti az átlag embert, mint mondjuk, nem tudom, talán Magyarországon azért nem annyira népszerű még a széles körben. Ugye itt a tőzsdepiac jelenti azt, hogy az átlag ember ki tudja venni a részét a konjunktúrából, tehát konkrétan tud vásárolni részvényt, és ezzel ugye tulajdont a éppen jól menő amerikai nagyvállalatokból. Na most hát ezek az amerikai nagyvállalatoknak jelenleg egy jó részének annyira mégsem egy jó, hát ha csak nem mondjuk fegyverkereskedelemről van szó. Éppen ezért hát ugye ez a befektetési forma, vagy jövedelemkiegészítési forma, ez gyakorlatilag egyre nehezebbé válik, és ezt már érzi az átlagember. Tehát ugye Trump idején volt az, amikor nagyon sok ember, akivel én akkor beszéltem, az azt mondta, hogy ő személy szerint nem kedveli, tehát a stílusát sem, meg nem feltétlenül rajong az iránt, a politikai irányvonal iránt, amit Trump követ, de így négy szem közt nagyon halkan bevallották, hogy de hát ők rá fognak szavazni, mert egyszerűen annyira jól megy a gazdaság, meg annyira szárnyal a tőzsdepiac, hogy bolondok lennének, hogyha ezt megkockáztatnák, hogy ez megváltozzon. Hát aztán ugye jött a Covid, és ebből az egészből ugye nem lett semmi. Egyébként te is úgy látod, hogy elsősorban a Covid kezelés miatt bukta el Trump a választásokat? Ugye két olvasat van, az egyik az elcsalt választásoknak a kérdése, a másik meg ez, hogy a járványt azt azért nem megfelelően kezelte. Hát én ezzel vigyáznék azért, hogy nem kezelte megfelelően, mert hát ki volt az, aki állami 10 milliárd dollárral támogatta a vakcina fejlesztési programot, meg ki volt az, aki lezáratta Kínából történő beutazást. Ugye gondolom, hogy ezzel akár emberek millióinak az életét menthette meg a kezdeti fázisban. Hát legalábbis lelassította a járványt. Hogyne? Hát ugye akkor Egyesült Államok nyugati partján berobbant a Covid, ugye nagyjából a Seattle, Washington államban, akkor Trump azonnal lépett. Tehát azért ezzel én orvosként kimerem jelenteni, hogy óvatosan mondanám azt, hogy rosszul kezelte a járványt. De nyilván nem ez az érzet sokkal jobban. Egyébként, tehát hogy legalábbis a magyar narratíva az, hogy nagyon jó elnök volt Trump, meg én ezt hallom amerikai ismerősöktől is, aztán azt mondják, hogy de a Covid-ba belebukott, miközben lehet, hogy akkor ez csak egy sztereotípia, és valójában mindent megtett, amit ebben meg lehetett tenni az akkori ismeretek alapján. A Covid-ba bukott bele, ezzel egyetértek. Én azzal nem értek egyet, hogy feltétlenül rosszul kezelte volna a járványt. Én nem vagyok benne biztos, hogy ezt akkor egy másik elnök megmerte volna lépni, hogy egész egyszerűen letiltja a Kínából történő beutazást. Azért ehhez elég kemény gyomorral kell rendelkezni. Még egy picit Trumpra visszatérve, hogy ugye rá is folyamatosan mondták, én is beszélgettem amerikai ismerőseimmel is, mindig azt mondták, hogy hát azért ő egy crazy. Még azok is, akik szerették. De úgy érzem, mintha Bidenre máshogy mondanák, hogy őrült. Tehát, hogy más a Trumpi őrültség, és más a Bideni őrültség. Ezt hogy látják ott Amerikában az emberek? Egyáltalán különbséget tesznek? Vagy azt mondják, hogy már bocsánat a kifejezésre, két hülye közül lehet jelenleg választani? Értem abszolút a felvetést, és teljesen logikus is. Az, hogy ha Trumpra valaki azt mondja, hogy őrült, akkor az inkább arra céloz, hogy olyan dolgokat mert megtenni elnökként, amire korábban nem volt példa. Tehát ugye a crazy szó angolul az nem pontosan ugyanaz, mint a magyar őrült. Tehát ugye olyan dolgokat volt hajlandó meglépni, amit korábban egyetlen egy elnök sem. Ugye hát a Bidenről nem ez mondható el, hanem konkrétan az, hogy mint ahogy te is mondtad, hogy nem tudja, hogy hol van, nem tud lejönni a színpadról, többször útba kell. Tehát ő konkrétan ugye a elbutulás, időskori elbutulás szintjén őrült, hogyha így fogalmazunk, hogyha ezt a szót használjuk. Hát ugye a Trump esetében még a narcisztikus pszichopatát szokták mondani, amihez egyébként néha hozzáteszik, hogy ez valójában időnként paradox módon a politikában még előnyé is vált, vagy előnyévé vált. A narcizmus az szerintem egyértelmű, ez nem is nagyon lenne bölcs dolog vitatni, tehát szeret szerepelni, szereti a saját hangját hallani, stb. Ez egészen biztos, hogy van benne egy ilyen. De ugyanakkor, ha belegondolunk, hogy első elnökként
látogatott el, ugye az észak-koreai, tehát akkor ugye az izraeli arab viszonyban segített, tehát olyan dolgokra volt hajlandó, amit előtte mások egyszerűen nem vállaltak be, vagy nem akartak. Tehát akkor ugye nyíltan merte kritizálni a NATO országok költségvetését, stb. Tehát valószínűleg van benne egy ilyen, és igen, hogy ebben a narcisztikus mi voltában, ebben a szerepben ő még jól is érezte magát. Esetleg másnak rendkívül kényelmetlen vagy kellemetlen lett volna, neki pedig nem. Na menjünk tovább, ugyanis majd talán még néhány mondatban érdemes beszélni a republikánus elnökválasztásról, de előtte a demokrata elnökválasztásról beszéljünk, előválasztásról ugyanis. Ifjabb Robert F. Kennedy bejelentette, hogy ő szándékozik indulni az demokrata előválasztáson. Ugye ő a Kennedy családnak egy tagja, és amúgy is nagyon érdekes az ő élete. Ha már ugye COVID-kezelés, akkor ennek kapcsán is azért neki voltak például elmélet. Te hogy látod, mennyire kell Kennedy feltűnését komolyan venni? Én úgy gondolom, hogy semennyire. De hát ez ugye nyilván csak a magánvéleményemmel tudok szolgálni. Én ebben azt látom, hogy néhány forduló után majd ki fog szállni, és beáll az egyik jelölt mögé támogatóként. Tehát neki ez egy talán egy jó reklám, vagy jó alkalom, de nem hiszem, én nem hinném, hogy ezt komolyan gondolja. Uh-huh. Mi lehet a célja? Hát, egy jó kérdés. Ugye, gondolom talán belefér neki is egy kis reklám, egy kis szereplés, akkor kampánytámogatásra azért jó pénzeket össze lehet szedni, hát ugye ezt nem nagyon kell magyarázni, de hát nyilván ezt ő tudja jobban. Lehet, hogy olyan politikai célja vannak, hogy a saját esetleges szavazótáborát tudja irányítani, tudja, tehát hogy ha kilép esetleg a versenyből és beáll támogatni egy másik jelöltet, ezzel egy óriási tömeget, vagy hát ugye még jelenleg nem tudjuk, hogy mekkora tömeget, de mégiscsak kontrollálni tudna, vagy a saját számára kedvező irányba befolyásolni. Könnyen lehet, hogy vannak belső információ arról, hogy kik lesznek majd a komolyan vehető jelöltek, és egyik másik nem tetszik neki esetleg, akinek pozícióját gyengíteni akarja, vagy egy másét erősíteni, én erre tudok gondolni. És neked egyébként vannak információd arról, hogy demokrata oldalon kik lehetnek még potenciális jelöltek? Hát nagyon szűk a kör, és olyan, aki igazából nagy ágyú lenne, ugye most sincs. Hát ugye ezért lehetett Biden jelölt, vagy ezért tudott nyerni az előválasztásokon, mert igazán széles körben támogatott, komolyan vehető jelölt nem volt ugye 2020-ban sem. Én úgy gondolom, hogy most sincs, és ez óriási ugye problémák, mert szóba került Harris is, de hát én nem gondolom, hogy őt egyáltalán engednék erre a szerepre. De hát nagyon hasonló a helyzet egyébként a republikánusoknál is, ugye ott a legkomolyabban vehető jelölt az a floridai kormányzó, ugye a DeSantis, aki viszont még nem jelentette, hogy még próbálja lebegtetni, hogy akar-e indulni, vagy nem akar, akkor az is nagyon kérdéses, hogy nyíltan szembe mer-e szállni Trumppal. Hát ugye a jelenlegi közvéleménykutatások szerint esélytelen lenne, hogyha ha most lennének a előválasztások, esélytelen lenne Trumppal szemben, tehát lehet, hogy ezen is elgondolkodik ő is, meg bárki, aki egyáltalán szóba jön. Az hogy lehet, hogy miközben most láthatóan vezet Trump egy ilyen esetleges előválasztáson, sőt az is látszott, hogy most például az eljárás során a népszerűsége is növekedett, a félidős választásokon azt láttuk, hogy azok a jelöltek, akik Trumphoz kötődtek, azok kifejezetten rossz eredményt értek el. Igen, hát nyilván az árnyékában vannak. Tehát ő lehet nyilván egy nagy pozitívum is, de mások szemében meg egy kizáró ok egy jelölt szempontjából. Tehát ugye, ha nyíltan valaki hozzá kötődik, akkor nyilván ő hozzá fogják hasonlítani, és akkor mérne az eredetit, ugye? Tehát rettenetesen nehéz helyzetben van, én úgy gondolom, hogy mind a két párt jelen pillanatban.
Ugye egy mellette, amit még tudunk talán, az az, hogy Asa Hutchinson bejelentette azt, hogy ő viszont tervez indulni az előválasztáson a republikánus oldalról, de hát azért még mindig az van, hogy ugye Trump is bejelentette hivatalosan, de és Trumpot leszámítva komoly nevet nem látunk. Te mire számítasz, hogy újra Trump-Biden verseny lesz? Hát ez ugye nagyban gondolom, hogy függeni fog a Trump a folyamatban lévő eljárással, vagy eljárásokkal is, de hát ez egy olyan szerintem ez egy olyan helyzet, amire igazából senki nincs felkészülve, hogy ez újra előfordulhasson, hogy újra ők ketten lennének. Ez szerintem ez a lehetőséggel komolyan még nagyon nehéz megbarátkozni. Tehát, hogy nagyon valószínűtlennek tűnik, de egyáltalán nem kizár, de nem akarja elhinni az ember, hogy ez megvalósulhat. Igen, igen, így van. Egyébként most a legújabb fejlemény ez a kapcsolatban az, hogy az is felmerült, hogy ezzel az egész Trump üggyel Biden került egy hihetetlenül nagy zicser helyzetbe, ugye, mert itt előfordulhatna az, hogy egyszerűen elnöki kegyelemben részesíti. És akkor ugye itt most ez a kérdés, hogy megteszi-e vagy nem, ugye annak idején Ford Nixonnal megtett. Itt most ugye ezáltal egy tulajdonképpen, ha jól belegondolunk, ez neki egy zicser helyzet, mert itt most bizonyíthatná, hogy ha megteszi, akkor bizonyítja, hogy mégiscsak egy igazi úriember, és az egyik legnagyobb, vagy hát legnagyobb ellenfelét kegyelemben részesíti, és ugye nagyon sok kellemetlen perctől megkíméli. Pedig, azt még az elítélése előtt is megteheti? Hát ugye egészen pontosan a helyzet az, hogy Trumppal kapcsolatban azért több dolog egyszerre van folyamatban. Most ugye a elnöki kegyelemben részesítheti a szövetségi ügyekkel kapcsolatban. Hogyha valamelyik állami szinten folytat el eljárást, akkor az elnök nem szólhat bele, ugye az igazságszolgáltatás befolyásolása lenne. De ez minden esetre, ez most felmerült már, hogy ez egy nagyon komoly zicser helyzet Biden számára, és hogy akár lehetette ez a motiváló tényező, hogy oké, akkor most megrángatjuk Trumpot, de ezzel Bident hozzuk igazából zicser helyzetbe. Hát ugye ő jelenleg nagyon próbálja magát távol tartani a dologtól, nem nyilatkozik, teljesen kategórikusan eddig mindig visszautasította, hogy kommentálja a dolgot, de hát most ez ugye megint nem lehet tudni, hogy azért, mert egyszerűen nem is értette a kérdést, vagy csak még nincs álláspont ezzel kapcsolatban, vagy pedig hát tényleg megpróbál egyszerűen kimaradni belőle. Hát lehet, hogy az lenne a bölcsebb verzió. Ugye ez ugye nyilván utólag dől majd el, hogy mivel tett jót vagy rosszat. Na hát nem sokára többet fogunk tudni, de végül arra lennék kíváncsi, hogy te hogy látod, mi az a téma, amivel meg lehet szólítani az amerikaiakat, belpolitikai témákra, tehát gazdaságállapota, ezekre mennek inkább, vagy az orosz-ukrán háborúval, geopolitikai kérdésekkel szintén lehet szavazatokat szerezni, vagy éppen szavazatokat befolyásolni? Én úgy gondolom, hogy ez Amerikában egyértelműen belpolitika, tehát mindig minden ezen dőlt el. Ez teljesen igaz, és én is látom, hogy a hidegháborús korra visszamenőleg, 50-es évekre visszamenőleg, nagyon jól lehet ugye ijeszgetni a szovjetekkel akkor, meg a kommunizmussal, meg az orosz atomfegyverekkel. Tehát ez rendkívül jól használható arra, hogy ijeszgessük az embereket, de leginkább arra, hogy a belpolitikai problémákról eltereljük a figyelmet. Hát ha belegondolunk, emlékszünk még rá, Clinton elnök amikor a impeachment, ugye nincs rá jobb szó, amikor Clinton elnök ellen folyt a botrányos eljárás, hogyan reagált? Elkezdte bombázni Jugoszláviát, kellett egy külső ellenség, ugye, ami egyesíti a népet, ami elterelő a figyelmet a belpolitikai problémáról, se előtte, se utána nem foglalkozott ezzel a kérdéssel, csak akkor, amikor belpolitikában bajban volt. Hát úgy látom, hogy itt is, most is ez lesz a helyzet. Akkor ebből a szempontból a demokratáknak jól jött az orosz-ukrán háború? Hát én úgy gondolom, hogy egyértelműen. Igen, ebből a szempontból egyértelműen jön, mert most van külső ellenség. Ugye, tehát nem egymás torkának esünk, hanem van egy külső nagy gonosz,
akit utálni kell, és akkor mindenről ő tehet. Tehát persze. És szerinted ezen logika alapján akár az elnökválasztás végéig eltarthat, mert ugye azt is látjuk, hogy Amerika azért nem abba az irányba tereli a dolgokat, hogy lezárják ezt a konfliktust, vagy akár még ki is szélesedhet, ugye a szintén millió dolláros kérdés az, hogy megáll-e ez a konfliktus Ukrajnánál, vagy felkészül Tajvan és térsége? Hát én konkrétan láttam tajvani pilótákat kiképzésen, ugye, ahol orvos vagyok azon a légibázison. Tehát egyáltalán nem lepődnék meg, hogyha vagy legalábbis valamilyen szinten erre van már elképzelés. Azon én nagyon meglepődnék személy szerint, hogyha az Egyesült Államok Kínával nyílt konfliktust vállalna fel, mert annyira erősen függ egymástól a két ország, hogy megmondom őszintén, kizártnak tartom, hogy ne egyeznének meg valahogyan a színfalak mögött, még akkor is, hogyha itt most megy ugye a nagy ütésváltás a nyilvánosság előtt. Tehát az Egyesült Államok is függ Kínától gazdaságilag, és fordítva is. Tehát ez annyira erős több száz milliárd, vagy ezer milliárd, nem tudok akkor a számot most hirtelen mondani, dolláros kérdés, ami kizártnak tartanám, hogy ne rendeznének valahogy. Hát egyébként ugye pont ezekben a napokban az Európai Bizottság elnöke és a francia köztársasági elnök Kínában tartózkodik, és nagyon érdekes, hogy Emmanuel Macron felhívta Bident, és arról beszélgettek, hogy akkor Kínát is valahogy be kéne vonni az orosz-ukrán háború rendezésébe, és én is pont ugyanezt fogalmaztam meg, hogy akár az európai-kínai viszonylat, akár a kínai-amerikai viszonylat olyan szoros gazdasági összefonódás, hogy most nagyon nehéz elképzelni egy katonai konfliktust. Aztán egyébként meg, hogyha belegondolunk abba, hogy milyen szoros volt akár az orosz-ukrán gazdasági összefonódás, vagy az orosz-európai összefonódás, akkor meg így az meg egész rémisztő, hogy az van, hogy most is zajlanak háborúk, időközben még azért így úgy, de üzletelgetnek is egymással. Egy kicsit olyan érzésem van, mintha a józanész most egy háttérbe szorult volna. Biztos, hogy van benne ilyen is, de én úgy gondolom, hogy az orosz-ukrán viszony az annyira speciális, hogy lehet, hogy nem ahhoz hasonlít, főleg az amerikai-kínai viszony, én úgy érzem, hogy az hasonló is, persze én értem ezt a összehasonlítás, de úgy gondolom, hogy az viszont egy teljesen speciális helyzet, ami egyikkel sem lehet egy szintre hozni, ugye. Hát persze, ugye a emberi cselekvő képesség az a lehetőségei, az nyilván végtelen. Hát minden esetre kíváncsian várjuk a fejleményeket. Dr. Vajó Zoltán, köszönjük szépen, hogy itt voltál velünk. Nagyon köszönöm a beszélgetést. A kedves hallgatóiknak is köszönjük a figyelmet, és arra kérünk mindenkit, hogy ha még nem tették, iratkozzanak fel az Ultrahang csatornájára. A Valami Amerika című műsorunk szerdánként jelentkezik, tehát 17 óra 15 perckor. Számítunk a figyelmükre a jövőben is, viszontlátásra, viszonthallásra.